Sziasztok! Én Renátó vagyok, a mai videóban pedig az új Samsung Galaxy S24-ről lesz szó. Az S24 az szinte minden téren fejlődött az előtthöz képest, az induló lista ára viszont jóval alacsonyabb lett, szóval jobb vétel, mint az előtt tavaly, és szerintem továbbra is ez a telefon a király a kompakt méretű mobilok között. Miért? A videóban megmutatom, hogy milyen lett. Kezdjünk! A kicsomagolás minimális élményt tartogat, tekintve, hogy elég minimalista a tartalom. A telefon van legfelül egy igencsak ragadós védőpapírban, a plusz dobozkában pedig a szimtű és némi kézikönyv, valamint egy kábel van a töltéshez, és vége, ennyi az egész. Dizájnban gyakorlatilag semmi sem változott, megmaradtak a különálló kameralencsék és a forma. Apróságok változtak külsőre, melyek azért észrevehetők, például a keret szaténfényű festést kapott, most nem fényesre polírozott, így eszméletlen kellemes, mondhatni, sejmes megérinteni, valamint az ujjlenyomatot sem nagyon gyűjti, legalábbis ez a borostyán sárga szín, ez nem. A másik változás, hogy egy kicsit jobban belesimul a hátlap a keretbe, egy picit le van kerekítve az él, amivel kvázi pontosan úgy néz ki, mint az aktuális iPhone-ok, szinte totál ugyanolyan a keret. Továbbá egy kicsit vékonyabbak lettek a kijelzőkávák, ezek azok, amik külsőre mindenképpen észrevehetők. Nekem tetszik, és tényleg első osztályú a kialakítás. Szemmel nem látható dolgok is változtak azért, egy újfajta alumínium ötvözete telefon kerete, Armor Aluminium 2.0-nak hívják, ami a Samsung szerint ütésállóbb, mint valaha, illetve még több újrahasznosított alkatrészt tartalmaz a telefon. Vízállóság természetesen továbbra is IP68-as, szóval nem fél a fürdéstől. Kézben tartani tényleg nagyon kényelmes, a mérete ideális, és nagyon-nagyon érezni rajta, hogy prémium termék, a kijelzőkáva az pedig tényleg nagyon keskeny. Szín tekintetében a sárgán kívül van lila, fekete és világos szürke opció, írjátok majd le kommentben, hogy nektek melyik tetszik, kíváncsi vagyok rá. A Gorilla Glass Victus 2 kijelző üveg alatt a kijelzőpanel is fejlődött egy kicsit, nem mintha tavaly nem lett volna már remek, de most LTPO technológiát kapott, azaz akár 1 Hz képfrissítésre is le tud menni, hogy energiát spóroljon, igaz, nálam 24 Hz volt a legalacsonyabb, amit láttam. A képátló az 1/10-del 6,2 hüvelykre nőtt, ez tökéletesen ideális méret szerintem, a felbontás 416 pixel per inch sűrűségű, a képe nagyon éles. Brutális 2600 nites csúcsfénysűrűségre képes, azaz minden körülmény között tökéletesen látható, ki lehet vele égetni a retinát, és a HDR tartalmak is tökéletesen jelennek meg rajta. Tényleg eszméletlen jó ez a kijelző minden téren, színek, mozgásmegjelenítés és kontraszt, élesség, első osztályú, ez egy csúcspanel, bármit nézel, lehengellően jól néz ki rajta. Mindig bekapcsolt kijelzőt is tud, akár intelligensen, a sötétet a zsebet is érzékeli, ezt a funkciót így érdemes bekapcsolni. A Samsung ultraszónikus ujjlenyomatolvasója van a kijelző alatt, ami szuper gyorsan és pontosan oldja fel a telefont, ez a jelenleg kapható legjobb ilyen jellegű megoldás, és természetesen 2D-s arcfelismerés is van. Hangszóróból sztereót kapunk, Dolby Atmos támogatással, nagyon szépen szól, a legjobbak között van, nagyon ütős, pedig pici a telefon mérete. Hardveres téren Európába az Exynos 2400 chipsettel érkezett, ami miatt megint ment a hisztéria néhány embertől a fórumokon, pedig a benchmarkok alapján csak egy minimálisan van lemaradva a Snapdragon 8 Gen 3-tól CPU teljesítményben, GPU szinten pedig nagyjából hasonló a kettő, sőt néha az Exynos nyer, Ray Tracingben például jóval erősebb, mint a Snapdragonos variánsok. Mutatom, a picike, a nagy Snapdragonos Ultrát kalapálja el éppen SolarBay teszten. Amerikai oldalakról lenéztem a Snapdragonos S24 benchmarkjait, nem akartam ugyanis az Ultrával összemérni, mert az nagyobb és a hűtés emiatt nyilván jobb, és almát az almával hasonlítsunk, ugye, és tényleg minimális eltérések vannak. Én is lefuttattam a szokásos teszteket, zászlóshajó szintű eredményeket kaptam, nincs kérdés, nagyon erős. A stabilitás persze a nagy teljesítmény és a méret miatt az gyenge, a teljesítménye felét körülbelül elveszíti stressztesztek alatt, és elég masszívan melegszik is, de normál használat esetén ilyen nem fordul elő, csak meleg lesz hátul a chip körül, valamint a keret, de még mindig nem a kellemetlen szinten.
Játszani nagyon jól lehet rajta, bármit elvisz maximális beállításokkal, megkínáltam több játékkal is, Asphalt 9, GTA San Andreas vagy Shadow Fight 4, minden nagyon simán futott rajta. Memóriából a normál S24 az maradt 8 GB-on, ami elég szomorú, mert az S24 Plus az már 12 GB-ot kapott alapkivitelben. A tárhelyből virtuális RAM hozzáadható, így effektíve 16 GB-ra lehet növelni. Tárhelyből is csak 128 GB az alapmodell, a 8/128-as config, ezen a szinten azért már meglehetősen ciki, az S24 Plus féle 12/256-os alapkiszerelés lenne a normális, szerintem. Persze, jelenleg mindent maximálisan el tud futtatni, villámgyors, akadásmentes, várakozásmentes, de azért pár év múlva a 12 GB RAM az már ugye nem lenne hátrány. Tárhelyből 256 GB-s a nagyobbik opció, nálam ez van, a Samsung előrendelésben a 128 GB-s áron adja a 256-os tárhelyet, így erre mindenképpen érdemes lecsapni. Úgy gondolom, hogy 2024-ben a 256 GB az ideális méretű tárhely, ráadásul az UFS 4.0-es, míg a 128-as az maradt 3.1-es, valamelyes lassabb szabványon. Adatkapcsolat terén nyilván egészen napra kész a készülék, 2 nanoSIM és eSIM lehetőség is van, Wi-Fi-ből 6 E-t támogat, Bluetooth-ból pedig 5.3-at, az USB csatlakozója pedig 3.2-es szabványú. Az adatkapcsolat, a térerő, a hívás minősége és a GPS tökéletes volt a teszt során, ez a lényeg, ebben jó a telefon. Üzemidő. 100 mAh-val 4000-re nőtt az aksi kapacitás, ugye lett LTPO kijelzés, úgy néz ki, az új Exynos is takarékosabb, így a tavalynál egy kicsit jobb az üzemidő, 5 óra kijelző idő az simán hozható, enyhe használattal hat is, az összes napomat simán kibírta. A PC Mark üzemidő teszten is látszik valamelyest javulás, betettem az S22 és az S23-at is összehasonlításképp. A kompakt telefon kategóriában igencsak jól teljesít üzemidőben. 2 éve még 4 óra kijelző időnél voltam az S22-nél, tavaly körülbelül 5-nél, most pedig akár a 6 is meg lehet, ez azért érezhető javulás. A töltés az viszont maradt a régi sebesség, max 25 Watt, vezeték nélkül 15, a hátlapon visszatölteni pedig 4,5 Watttal tud. A teljes töltési idő 1 óra 14 perc, ezzel azért jóval lassabb, mint a legtöbb konkurens, bár a Samsung ezt a bizonyítványt az aksi védelmével magyarázza. Szoftver. Na itt aztán újdonságok sokasága van, amik főleg AI-jal kapcsolatosak, ezek cukik, de nagy részük jelenleg itthon nem használható, mert a magyar nyelvet még nem ismeri. Röviden, nagyon hasonló funkciók, mint amiket a Google Pixelnél már láttunk, videókat, hangokat tud leiratozni, vagy szövegeket tud összefoglalni. Van élő fordítás beszélgetésnél, mint egy fordítógép, de élőben telefonhívásokat is le tud fordítani, ezekből jelenleg 13 nyelv érhető el a kezdetben. A Samsung billentyűzetre is beköltözött a fordító, lehet más nyelven írni, és az üzeneteket is lefordítja, vagy a megírt szövegeken tud javítani, és stílusjavaslatokat tud adni hozzá, ezeket ki tudtam próbálni, de magyar nyelven nem játszik egyelőre, de mondjuk angolról németre szuperül megy. Van Android Auto használat közben is mesterséges intelligencia, az üzeneteidet össze tudja foglalni pár szóban, és akár megfelelő válaszokat is tud írni, persze magyarul még nem. A galéria alkalmazásba beköltözött a Google Search, csak bekarikázol valamit, és már is rákeres a Google-ben. Na ez mondjuk elég jól működik, tárgyra keresve kiadja, hogy mi az, hol és mennyiért lehet olyat venni, vagy például épületre keresve megmutatja, hogy az mi pontosan, még akkor is mondjuk, hogyha éjjeli a fotó. A fotószerkesztés is bővült, ki tud bővíteni képeket az AI segítségével, hogyha mondjuk képarányt változtatsz, akkor ki tudja tölteni, valamint áthelyezni, átméretezni is lehet tárgyakat, embereket, állatokat, a helyüket pedig kitölti a mesterséges intelligencia. Ezekről majd később egy külön videóban majd beszámolok teljes részletességgel. A szoftver egyébként One UI 6.1-es felülettel Android 14-en fut a megjelenéskor, és a Samsung brutális 7 év szoftver és 7 év biztonsági frissítést ad a telefon mellé, azaz egészen Android 21-ig támogatott lesz a készülék, ami majd 2031-ben jön ki, és persze gyorsan is frissítik, januárban már a januári biztonsági csomag fut rajta. A szoftver szuper stabil, millió egy funkcióval, tényleg nagyon jól használható, személyre szabási lehetőségek is vannak benne bőven, plusz vannak csak itt elérhető funkciók, mint például a DeX asztali nézet, ami vezeték nélkül is tud működni az arra alkalmas megjelenítőkön, továbbá NOx eszközvédelem is csak a Samsungnál van.
Android rendszer terén vetekszik a Pixel széria gyári Androidjával, mindenképpen csúcs, az egyik legjobb, hogyha nem a legjobb rendszer ez. Kamerák. Hardveresen most sem nyúltak hozzá, teljesen megegyezik a kamera hardware a tavalyival, mondjuk biztos az az elvük, hogy ami jó, azzal ne kísérletez, így már harmadik éve ugyanazok a szenzorok és lencsék kerülnek bele. 50 megapixeles fő, 10 megapixeles telefotó és 12 megapixeles ultraszéles került a telefonba, a selfie oldalon pedig egy 12 megapixeles egység teszi a dolgát. A Samsung elmondása alapján ugyanazon hardware-rel is javultak a fotók, ugyanis mesterséges intelligencia algoritmusokkal felturbózott képfeldolgozó az jelentősen jobb képeket képes készíteni. Egyik példa erre, hogy eleve tippeket ad a telefon, hogy hogyan fotóz, mi lenne a legjobb a fotó középpontjának, ezt legjobb felvételjelöléssel teszi fotózás közben, illetve az elkészült képeket is optimalizálja az AI által. A kamera app egyébként nagyon részletes, van profi mód is, azaz teljes kontrollt kapunk a fotók vagy a videók készítéséhez, és így nyers képek is készíthetők. A tesztfotókat gyári beállításokkal 12 megapixelen a mesterséges intelligencia bekapcsolásával készítettem, de van lehetőség 50 megapixeles fotók készítésére is. Az elsődleges egységgel remek fotókat lehet lőni, de ez el is várható egy zászlós hajótól. Részletek, dinamika, kontraszt, élesség mind remek, a színek pedig samsungosan, ilyen nagyon erőteljesek, jól néznek ki. Ultraszéles terén szomorú, hogy továbbra sincs autofókusz, így nem lehet vele makrozni. A fotói ellenben nagyon jók, a színkezelés teljesen megegyezik az elsődlegessel, a részletek, a dinamika, minden remek, és nagy a látószöge is. Telefotóval kapcsolatban sincs rossz szavam, a színkezelés szintén remek, éles a képe és jól stabilizál, remek képek készíthetők 3-szoros nagyításban. Éjszaka van automatikus éjjeli mód, mindhárom hátlapi kameránál bekapcsol, hogyha szükségét érzi, de kivilágított épületek fotózása közben az elsődlegesnél ez alig kapcsol be, azaz a fotók azonnal készülnek. Az elsődleges képei remek minőségűek, szerintem nagyon jók a fotók, igaz, egy kicsit a valóságnál jobban kifényesíti szoftveresen, ugye ezáltal a fotókon jobban mutat. Az ultraszéles is abszolút jó fotókat készít, éjjel is bőven használható, de a végeredmény azért zajosabb a főegységhez képest, és az eget is kifényesíti, ami nem mutat jól. A telefotó egy picit még gyengébb, de teljesen korrekt, simán használható. A fotókon már lényegesen több a képzaj és kevesebb a részlet, de mondjuk ez azért is lehet, mert a 10 megapixeles fotókat 12 megapixelre felskálázza. A portrék az elsődlegessel és a telefotóval is készíthetők, 1, 2 és 3-szoros nagyítási opció van, a fotók remek minőségűek, megfelelő fényviszonyok között használva. A selfie kamera is szuper minőségű képeket készít, rengeteg a részlet, jók a színek és jó a dinamika is, ez a kamera a legjobbak között van a piacon. A selfie kamera 4K 60 képkockára képes, ilyen minőségben, szerintem remek, és egyébként elég nagy a szél, de ezt is nagyon jól eltünteti a videókból. Szóval vlogolni szuperül lehet vele. Videózni 8K 30 képkockával is lehet a fő egységgel, a többi hátlapi kamera 4K 60 képkockát tud maximum, a kamerák között pedig felvétel közben is lehet váltani. HDR10 Plus és nagy bitsebességű felvételt is tud készíteni, valamint a mikrofon ráközelíteni is tud a tárgyra, vagy 360 fokos hangrögzítésre is képes. A felvételeket HDR10 Plusszal és nagy bitsebességű módban vettem fel, 4K 30 képkockával. Ezeket egyébként vissza is tudja játszani, a fotóknál is megjeleníti a Super HDR-t, a galéria és a videó app azért is annyira fényes akkor, amikor alacsonyabb fényerőn használod a telefont. A videó minőségre nincs panaszom. Az elsődleges ütős, szépek a színek, sok a részlet, remek a stabilizálás és a dinamika tartomány is nagyon jó. A telefotó szintén részletes, jó a dinamika tartománya, szép színekkel bíró felvételeket készít, a stabilizálása is remek, és az ultraszélesre is ugyanezek mondhatók el, jó nagy látószöggel. A nappali felvételek elég szuperek. Séta közben is remekül stabilizál, az S24-jel nappal elég jó felvételek készíthetők. Az éjszakai felvételek továbbra is a Samsung Achilles sarka. Az elsődleges felvételei még okésak, bár azért az ISO értéket elég magasra húzza, emiatt elég sok a képzaj. Az ultraszéles az már a finom részletek nagy részét elveszíti,
A telefotó esetén pedig ugyanazt a képzajt látjuk még jobban, amit az ultraszélesnél, szóval az éjszakai videózásban még bőven lenne hová fejlődni. Mindent összevetve elég egyszerű összefoglalni ezt a telefont. Remek az ergonómia, erősebb és strapabíróbb anyagokból áll, jobb a kijelzője, jobb a hardvere, jobb a szoftvere, bődületesen hosszú támogatással, remek kamerarendszer van benne, üzemidőben átlagos, de a kompaktak között nagyon jó, töltési időben viszont átlag alatti. A töltési időn kívül gyakorlatilag nincsen hátránya. Már így is elég megérősnek tűnik, miközben árban jelentősen csökkent. Tavaly 410 000 forinton nyitott, míg az idén 370 000 a kezdőár, ráadásul előrendelésben a Samsungnál ezen a pénzen tárhely duplázást adnak, szóval 256 GB-s tárhelyet kapsz, valamint egy Smart Tag jár a telefon mellé ajándékba. Az akció lejárta után a 256 GB-s modell listára 400 000 forint lesz, ami még mindig 10 000-rel olcsóbb, mint tavaly a 128-as. Beleszámítva azt, hogy az infláció miatt kevesebbet ér a pénzünk, mint tavaly ilyenkor, és még így is olcsóbb lett, a vásárlók szemszögéből nézve ez igencsak kellemes dolog. Ez a csúcstelefonok közé a Samsung idei legolcsóbb belépője, és bitang jó telefon lett. Komolyan vehető, kompakt méretű konkurens nem nagyon van, a Pixel 8 az jóval gyengébb nála, az iPhone 15 pedig csak akkor éri meg ehelyett, hogyha mindenképpen iOS készüléket szeretne a vásárló. A Xiaomi 14 majd egy érdekes konkurens lehet, de egyelőre még nem jelent meg Európában sajnos, így ha a legjobb kompakt telefont szeretnéd megvásárolni, ami most elérhető, az bizony az S24 lesz, és nyugodt szívvel ajánlom ezt a telefont, ezzel nem fogtok mellé lőni. Le a kalappal a Samsung előtt a 7 év szoftver támogatás miatt, valamint köszönöm szépen az Alzának a tesztkészüléket. A Samsung Magyarországnak pedig most is jár a fekete pont tőlem, mert nekem sem teszttelefon, sem sajtóközlemény nem jött. De legalább a telefonjuk jó. Hamarosan jövök az S24 Ultra tesztjével is, szóval figyeljétek a csatornát, hogyha kíváncsiak vagytok rá. Ti mit gondoltok az S24-ről, valamint az egész új szériáról? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen, hogyha végignéztétek a videót, hogyha tetszett, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot az algoritmus miatt, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha érdekel a munkásságom. Köszönöm szépen, legyen szép a napotok, viszlát a következő videóban!